Mi hangzott itt el? Rendőrtiszt, újságíró, rentes, tőzsdés, szőnyegkereskedő, utazóügynök. Egy dolog volt bennük azonos. Biztos vagyok benne, hogy nem tudtak jó kávét készíteni az elején. Egy idő után valószínűleg nagyon jót készítettek, különben becsuktak volna. Volt egy olyan alkatuk, amelyik saját magát egy közösségen keresztül kívánta megvalósítani. És létrehoztak egy kávéházat csak azért, hogy ez sikerüljön. Ennek egy része az, hogy ne legyek egyedül, ne legyek sokan, jó kávét készítsek, és ezzel örömet szerezzek egy rakás embernek. Mert hiszem, hogy ennek van értelme. Látom, hogy a világban ez hogyan működik, és szeretnék hozzájárulni ennek a működéséhez. Kávés szakmát 1949-ben a kommunista hatalom zúzta szét Magyarországon, de folyik. Ezért nincsen a szakmának folyamatossága, tehát vissza kell adni a becsületét, vissza kell adni a tartását, vissza kell adni az egységét, vissza kell adni az emberi méltóságát. Megvesszük a paradicsomkonzervet, hámozott paradicsomot. 4500 forintos botmixerrel összetúrmixoljuk, és ugyanazon a rezsón bemondjuk 2 lapos, ami megfőzhetünk. Mondjuk csinálunk, mert idesek vagyunk, egy balzsammetszet, pesto, olívaolaj, emulgációt, ezzel meglocsoljuk, ez megadja az alapízt. Remélem, hogy nem volt a unalom, én leizzadtam, mint az atom.